Monostorszeg és Bezdán környéke igen közkedvelt turista hely. A határmenti települések mellett folyik a Duna. Csárdák, üdülőházak várják a látogatókat. A látkép azonban nem kifogástalan, ugyanis a két település között óriási szemétteleptárul teleptárul Mi provodimo ovim putem, tako da onda šaljamo turiste da idu za putem prema Monoštoru ili Monoštorci prema nama, također za putem prema Somboru. I gledamo koliko god možemo da izbjegnemo ovu deponiju ili na neki način objasnimo kakva je situacija. A szemetet mindenfelé hordja a szél, főként a körülötte lévő szántó földekre. Orfacsaró bűzterjeng a telepen, a lakosok többsége elégedetlen ne razmišljaju o tim svoje deci, unučićima, šta će ostaviti za sobom? Kad baciš džubre, ne bacaš sebi. Ti ćeš danas da završiš sa tim džubre, ali tvoje dete možda će sutra doći na to isto mesto i šta će zateći? Ez a településünknek egy, egy nagyon csúnya pontja. Én nem tudom, hogy mi az oka, hogy, hogy miért nem foglalkoznak vele egy kicsit jobban. Ott az ember, ha kimegy, hát ott minden van, mindenfelé viszi a szél. Az illegális telep nem új keletű, évtizedek óta létezik, hiába jelzi a tábla, hogy a szemét lerakása tilos. Műanyag, karton, de még elpusztult állatok tetemeit is megtaláltuk itt a szeméttelepen. Az illetékesek azt mondják, hogy időnként elszállítják a területről a hulladékot, az emberek azonban mindig visszahordják azokat. A Zombori Köztisztasági Kommunális Közvállalat igazgatója azt mondta, rendszeresen elszállítják a háztartási hulladékot az érintett településekről, sőt időnként ingyenes szemétszállítást is végeznek. Odmás a prvim lepim prolecnim dánima, ponovo uklonimo tudi v Međutim, znamo da tako nećemo rješiti problem, pa će gradska uprava sa svoje strane se potruditi da češći mobilascima, komunalne inspekcije, komunalnih policajaca, prosto, nesavjesno građanina, ako treba, i kazni. A közvalalat igazgatuje, serijent, ninč okaz ok ilegali semetališre, mivel zomborkoščegben van hivatalos hula diktarolu is.